Átugrottunk Elcsébe, de mit is kell pontosan tudni Elcséről, azon kívül, hogy Alicante-től fél órányi vonatútra van. Szóval valamit kb. Tudni érdemes Elcséről. La Alcudia néven alakult, ez tekintető legalábbis az ősének a városnak, ami kb. 10 km-re helyezkedik el a városközponttól. Eredetileg kartágói, ibér és római idevándoroltak lakták. A város később Ilcsi névre hallgatott. A 13. században a mórok északabbra költöztek, ezért vesztett a fontosságából. A második Jakab vette vissza a város tőlük a Reconquista alatt a 19. században. Vasúti és ipari fellendülés volt jellemző ekkor. Ahol most pedig vagyok, ez a bazilika kibaszott kurva teteje. Azért mondom így, mert ennyi lépcsőt én még sosem áztam soha az életbe egyszerre. Ráadásul csiga lépcső, szóval kicsit be is szédültem, de a látvány az mindenképpen kárpótol mindenért. Elcsiben vagyunk a Pálmaligetben, ami Európa legnagyobb pálmaligete, több mint 200 000 fával. A legendák szerint a városvédő punok szétköpködött datolja magjaiból nőtt ki ez a sok-sok pálmafa. Az erdő maga legalább 2000 éves, a fái pedig 200 évesek is lehetnek. Az éves pálmalevél szüret évszázadok óta hatalmas ünnepet jelent itt. Húsvéti ünnepekhez használták fel ezeket a leveleket, a templomba vonultak velük, és azzal mutattak be istentiszteleteket. A születet hagyományosan nők végezték, és mai napig ez a legfontosabb ünnep a város életében.
Pálmaligetet sajnos nagyban veszélyezteti az Észak-Afrikából átkerült pálmaforró ormányos bogár elterjedése. 2005-ben jelent meg itt, lyukakat válja a törzsbe, és abból tápolva belülről pusztítja. A lárvái alig észrevehetőek, és a növényben akár 3 évig is fejlődhetnek, anélkül, hogy jele lenne ennek a fertőzésnek. Régebben rovarírtóval igyekeztek pusztítani, de 2016-tól egy speciális gombát használnak, ami elpusztítja a kártevőt. Azóta az évente kivágott betegfák száma 50%-kal csökkent, ami elég jelentős. Most vagyunk az El Huerto del Cura, vagyis papikert. Vala ez is a Pálmaliget része volt. 1894-ben Sisi meglátogatta, és az egyik pálmáról azt mondta, hogy olyan robosztus, olyan erős, hogy saját nevet érdemelne. A káplán császári pálmának nevezte el. A minimum 180 éves pálma különlegessége, hogy 60 évesen 7 teljesen egyforma, szimmetrikus oldalhajtást hozott, melyeket 115 éve vaskengyelek tartanak össze. Ő az itt mögöttem, ő itt látható. De számomra nem csak ez a különleges ebben a helyben, hanem az, hogy nem gondolná az ember, de bejön egy ilyen helyre, és hihetetlenül nyugalmas az egész. Van mögöttem egy csaj. Igen, ő Sisi. Itt van az emlékmű arról, hogy 1894-ben ide látogatott. Szóval a fő ok, amiért ide Elcsébe jöttem, az ez a hölgy itt mellettem. Krisztus előtt 5. század vége, 4. század elejéből származhat a szobor. 1897-ben fedezte fel egy 14 éves fiú. Gyorsan el is adta egy francia régésznek, aki a Louvre-ba vitte. A Louvre-ból 1941-ben került vissza Spanyolországba, 1971-től pedig az Országos Régészeti Múzeumban van kiállítva, ahonnan a Elcse városa azóta is követeli vissza, de eddig csak másolatot kaptak. Hogy mekkora jelentőséggel bír, az is mutatja, hogy a spanyol egypezetes bankjegyre az ő képét nyomták a 30-as években. A mészkőszobrot ibérként ismerik el, de a kézművesség eléggé hellenisztikus, a hátulján pedig található egy nyílás, és így talán temetési urnaként funkcionál, de nem lehet tudni. Mivel elég furcsa az öltözéke, fejdísze különösen, sok földtől elrugaszkodott teória kering arról, hogy honnan származhat egészen pontosan. A paleoasztronautika mai napig bizonyítékként tartja számon arra, hogy ősi fejlett idegen civilizáció képviselője lehetett a hölgy. Más teóriák szerint Atlantisból származó isten vagy papnő. A fején lévő díszről, amit rodétának hívnak, is megosztanak a vélemények. Egyesek azt mondják, magasan fejlett technológia, vagy fejlett kommunikációs szerkezet, meg kozmikus sugarat bocsájt ki, vagy erőteret képezett a hölgy körül.
Az viszont furcsa, hogy arcrésze annyira tükörsima, hogy mikroszkópikus vizsgálatok támasztják alá, hogy annyira sima, hogy bárkik is készítették. Magasan fejlett technológiával kellett, hogy rendelkezzenek, de abban a korban, amire datálják, abban ugye ezek nem voltak elérhetők. Bárhogy is ez egy időtlen régészeti bizonyíték annak, hogy múltunk sokkal többet járt, mint amit a történelemkönyvek feltárnak előttünk. És akkor még egy kis mitológiára is kitérnék, mert hogy Elcse királynőjéről legendák is szólnak. A vallási enciklopédiákban azt írják, hogy közvetlen kapcsolata volt Tanitta a Karthágó istennőjével, vagy éppen ő saját maga Tanit, a holnap és a többi csillag úrnője, akit termékenység érdekében hívtak segítségül. Azt beszélik, nagyon sokáig uralkodott, hosszú életű volt, más feljegyzések szerint egyáltalán nem öregedett. Egyesek szerint a fején lévő kütyű tartotta életben évszázadokig. Hát ez azt hiszem örökre egy rejtély marad. És azt hiszem ez lenne itt a lényeg. Kicsit megnyugodni. Hát, hogy a spanyolok annyira nyugodtak, amilyen a magyar szerintem soha nem lesz. Például a kokáért most nemrég bementem egy vape shopba, és ketten voltak előttem. Az első srácot kiszolgálta a boltos, de közben jött áru. És a második srác még nem jutott oda, hogy kérjen semmit. És a boltos elkezdte kipakolni az árut. Nem foglalkozott vele, ráér mindenki, nem siet sehová senki, mindenki tök nyugodt. Egyedül én sietek a vonathoz, hogy visszajussak Alicante-ba. Úgyhogy kicsit ezt a nyugalmat kéne átvenni, de azt hiszem, hogy én erre képtelen vagyok momentán. A Mercado Central Alicante ékszeres doboza, ha lehet így fogalmazni. Olyan tengeri herkentyűket láttunk jégágyon viszont, amiket szerintem előtte még soha. Ide azonban leginkább csak nyálat csorgatni és szívet fájdítani jöttünk, mert a hostelban nem volt főzési-sütési lehetőség. Pedig hát sütni és főzni tesómmal mind a ketten nagyon szeretünk, de megoldottuk egy kicsit másképp az étkezést. A reggeliket például úgy oldottuk meg, hogy első nap bevásároltunk a helyi élelmiszerboltban. Ott összesen kb. 50-60 eurót költöttünk el, és az elég is volt, hogy a reggelinket fedezze.
Ebédidőben általában felfedező Dórásat játszottunk, így valami olyan kaja kellett, amit csak előkapunk a táskából, és ott helyben minden nélkül el tudunk fogyasztani. Péksütire esett a választás, azon belül pedig empenádákra. A kedvencünk belőlük a spenótos és a tonhalas. Ebből kettő darab elég volt, hogy kihúzzuk estig. Áruk pedig általában ilyen 50 cent volt. Utolsó előtti nap viszont, amikor már nem voltunk annyira felfedezőbe, akkor betévedtünk ebbe a bárba. Ez az a hely, ahol pénzért lehet csengázni. Az étterem érdekessége az volt, hogy nem étlapról választhattad ki, hogy mit szeretnél enni, hanem amikor elkészült a konyhán egy fogás, akkor a felszolgáló körbe járt vele, és te választhattad, hogy szeretnél ebből lenni, avagy nem. Egyébként 1,70 € került egy fogás, és elég változatos volt, hogy tintahalas kenyérkét hoztak ki, de olyan is, hogy sült krumplit. Az étel minőségét nagyon jónak azért nem mondanám, de érdekesség gyanánt és egy alkalomra tökéletes volt. Vége a dzsengázásnak. Amin viszont egyáltalán nem spóroltunk, az a vacsora. Az esetek 80%-ában ez tapas volt, és az esetek 80%-ában ugyanazon a helyen. Casablanca étterem az, amit nem tudok eléggé ajánlani. A kaja egyszerűen omega, a felszolgálók hihetetlenül rendesek és segítőkészek, annak ellenére, hogy állandóan van dolguk, a helyszín pedig egyszerűen szenzációs. Que doy te llevo conmigo, en cada suspiro tu nombre es testigo. El tiempo se detiene cuando estás cerca, y en cada sueño. Ártekintetben pedig 35-40 € között költöttünk egy este itt, italokkal együtt 2 főre. Szállásunk a Koala Hostelben volt, ami kb. 5 percre van a Mercado Centráltól. 5 napra került 234 €-ba. No puedo olvidarte, amor. Tus besos siguen ardiendo.
paso que doy te llevo conmigo. En cada suspiro tu nombre es testigo. El tiempo se detiene cuando estás cerca. Y en cada sueño. Hát ennyi lett volna a mi kis 5 napos kalandunk Alicante-ban. Remélem tetszett. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!